Mondják, van város, ami nem ereszt könnyen. Úgy látszik, Pécs is ilyen a túrakommandó számára, mert hogy bizony itt köszöntött Szilváékra a reggel. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Kávé. Itt van önöknél valami különleges kávé, ugye? Valóban van. Ez melyik vagy? A Rapszódia kávé? Magyar Rapszódia kávé? Azt szeretném megkóstolni. Ez a kávé különlegesség Liszt Ferenc születésének 200. évfordulójára lett kitalálva, úgyhogy hozom is, hogy... Megkóstoljuk, nagyon köszönjük szépen. Na akkor mi legyen, maradunk? Csak egy dologhoz ragaszkodok ehhez a sörházhoz, tegnap annyira kimaradt. Nekem korán reggel van még, én nem tudok sörre gondolni. Nem értem, amit mondasz. Mondjuk én kinéznék a Zsolnai negyedbe, de csak azért, mert sosem voltam ott. A Szilva megint olyan cipőben van, amiben tutira úgy fogják ölbe lehozni bárhonnan. Nem fogok fölmászni. Valami aktívat is csinálhatnánk, és mondjuk én tudom, hogy a Csonka Zsófi, ő pécsi helyi, és ugye most az olimpián ő 6. lett, úgyhogy... Lőni akarsz? Én nagyon szívesen lőnék. Hogyha van kedvetek kipróbálni, akkor lehet, hogy ezzel a programmal kiegészíthetnénk úgy, a hogy napot. 2 csapatra válunk, én leszek a Zsófival, és ti meg ott rohangáltok a célkereszt előtt. Hát akkor legyen így. Nézzétek, jön a kávé! És még a zenés megszólalt. Azt hittem, hogy ez a kávéhoz jár. Én biztos, hogy fölmegyek a teraszra, megnézem, hogy milyen onnan a kilátás. Nagyon jó Remélem lesz. minket is fölviszel. Viszlek, de vagy viszlek. És úgy tűnik, Petya nem tréfált. Egyedül akar nekivágni a tetőterasznak. Hogy telt a tegnap estétek? Jól aludtatok? Ó, nagyon jó. Hát figyelj, beértünk a szobába, és úgy, mint egy zsák krumpli, így elvágottunk. A terasz? Megnézzük? Megnézzük. Ígértem tegnap, hogy elmegyünk a ezért teraszra. kerestelek most reggel, hogy tegnap mutattad, hát akkor menjünk már föl. Szólok a lányoknak, mert szerintem nekik is lenne kedvünk. Manya, Szilva, följöttök velünk a teraszra? Oké, szuper. Én mondom, ennek a fiúnak aranyból van a szíve. Kis esküvős helyszín. Igen. Képzeljétek el, hogy az egyik barátnőmnek itt volt az esküvője, és a csokrát úgy dobta el, hogy Oda le? volt. Igen, és akkor oda ledobta. De az amikor így dobott, hogy neki találja. Azóta messziről, az már Horvátország, nem? Gyerekek, ha kijátszottátok magatokat, talán elkezdhetnénk a napot. Mondjuk egy jó kis sörözéssel. Akarom mondani, sörgyár látogatással. Pécs városának sörfőző hagyománya bizony hosszú múltra tekint vissza. Mert már a középkori írásos emlékek tanúsítják, hogy a városban megtelepedett egyik szerzetes rend főzött itt sört. És hogy mi ezért milyen hálásak vagyunk. 1848-ban alapították, és igen, 1948-ban államosították egyszer, és ha jól tudom, akkor 92-ben privatizálta egy osztrák család, a Wenchen család, és azóta hozzájuk tartozik. 4 legfontosabb alapanyágából áll, ugye egy a víz, itt a sörfőzdének saját kútja van, ugye ezt onnan nyerik ki, utána azzal még dolgoznak. Ugye van még a maláta, amit ugye őrölni kell. Őrölt malátát összekeverik a vízzel, 52 fokon kevergetik, szűrik, elválasztják a törkölyt a léttől, és utána kerül majd át abba, és ott meg felfőzik komlóval. Ide a sör! Petyáék elsőként a komlóval és a malátafélékkel ismerkednek meg, őrületlen és őrölt formában. A maláta őrlését követi a cefrézés. Mikor is a malátát vízzel elegyítik és különböző hőfoktartományokon melegítik, hogy kioldódjon belőle az erjeszthető malátacukor. Na, ez az igazi gőz, mi? És íme az erjesztés első fázisa, irányított hűtésű acéltartályokban. Gyertek, itt nagyon jó hűvös van. Hú, hát nem kicsit, ez jó. Ez az a rész a
a sörgyárnak, ugye föntről a forró komlólét először lehűtik 10 fokra, és utána ide elvezetik, és ezekben a 25 méter magas, 3 millió literes tartályokba élesztővel erjesztik. Na hát, Petya, nagyot nőttél a szememben. De elvileg ezt már lehet kóstolni, és ezt a sűrű... Remélem meg is kóstoljuk. Ide a sör, ide a sör, ide a sört. A lányokkal szerencsénk volt, mert tudtunk kóstolni sört. Nekem erős volt. Általában én a málnás, Citromos, cseresznyés, grapefruitos, meggyes. citromos söröket kedvelem jobban. Nekem ez nagyon finom volt, sokkal teltebb volt az íze. Talán nekem ez még jobban is ízlik, mint amit a polcról leveszünk. Akkor Na, egészségetekre! Most pedig mindenkitől egyetlen szót kérek. Milyen volt? Különleges. Érdekes. Otthon. Én úgy érzem, hogy Petya már elégedetten megy haza. Cserében azt találtam ki, hogy visszamegyünk most a Széchenyi térre, és ott felszállunk erre a Dotto vonatra, és hát ugye kicsit ittunk is már, úgyhogy a kocsit most itt hagyjuk, és azzal elkalinkázunk, és elmegyünk egészen a zsolnai kiállításra. Jó, reggelő fölvitt minket a teraszra, mi jó fejek voltunk, elmentünk a sörgyárba, most a Petyánál pattog a labda. Mondom én, hogy ennek a srácnak aranyból van a szíve. Na, akkor kis vonatozzunk egyet, gyerekek. Köszöntjük kedves vendégeinket a Városnéző kisvonaton. My heart is paralyzed, my head was oversized. I'll take the high road like I should. Várja a dicséretet. Jó, Köszönjük van, Petya, szépen. nagyon köszönjük. Köszönjük. Na tehát akkor zsolnai negyed. Méghozzá 3 szemszögből. Manya megy ábrándozni a manufaktúrába és a rózsaszín kiállításra, Szilva bábozik egyet, Petya pedig videónaplót készít a lányoknak. És akkor pár szót Pécs égkövéről. A zsolnai család egykor itt működő világhírű kerámia gyárának öröksége él tovább e kulturális negyedben. Ha tetszik, város a városban ez a világon egyedülálló 5 hektáros művészeti övezet. 2010 Európa Kulturális Fővárosa projekt keretében készült ez az egész negyed, és akkor lehetett készíteni ilyen jövőköveket, amiket ugye ide azóta be is építettek, bárki elkészíthette itt a sajátját, ami egyébként azért nagyon-nagyon jó dolog, mert mindenkinek egy pici személyes emléket ad. Egyébként most is lehet ilyet csinálni, mégpedig a zsolnai manufaktúrában. Hát itt valóban minden rózsaszín. It's my new obsession. Yeah, pink is És itt tovább még egy szoba is be van rendezve. pink. Ezekkel a tárgyakkal ugye az a különlegesség, hogy mi már egy másik generációban nőttünk fel, és nem láttuk a kint lévő tárgyakat használatba. Itt van egy szoba berendezve. Pink as the bing on your chest. Nem mindent vinnék természetesen haza innen, de valahogy magaménak érzem, főleg úgy, hogy most a mai napon még a cipőm is rózsaszín, tehát pont beleillik a környezetbe. Cause today it just goes with the fashion. Itt vagyunk a Báb Színháznak a múzeumában, ahol ki is próbálhatják a gyerekek, hogy mozognak ezek a bizonyos kis bábuk. Ezek pedig a Gögös Kunár Gedeon című előadásból származnak. Ezt még én sem próbáltam. Nekem külön élmény így látni ezeket a bábokat testközelből, és nézem, hogy egyáltalán hogy lehet őket megmozdítani, próbálom kitalálni, de szerintem hihetetlen kis munka van abban, hogy ennek így minden aprólékos elemét így összerakják. Nagyon szépek. In a minute or less when I call to confess and make all of my stresses go bye-bye.
Szerintem ő a manya. Állítólag az emeleten van egy elektronikai kiállítás, mindenféle dolgot ki lehet próbálni, be lehet ülni, meg lehet nézni, úgyhogy gyertek, nézzük meg azt. Kicsit olyan ez, mint a Budapesten a Csodák palotája. Mindig gyenge voltam fizikában, de ezt nem tudom, hogy működik. Aha, nem így működik. Lehet, hogy ez volt a hangja a csillagok háborújában a átudítónak. Lányok, ebből kár, hogy kimaradtatok, mert szerintem ez az interaktív kiállítás sokkal érdekesebb volt, mint bármelyik másik program, ahol most ti vagytok. És akkor ide megyek majd a gyártőtörténeti kiállításra, az itt a 2-esnél. És mert itt is vagyok. Always look on the bright side of life. Gyakorlatilag ez volt az első olyan nagyobb kiállítás, amit megnyílt a Zsolnai negyedben, és hogy olyan kuriózumok, olyan új minták keletről, nyugatról, tehát hogy egy olyan átfogó gyűjteményről van szó, amit ugye Gyugyi László mondjuk azt, hogy a városnak ajándékozott. Az alsó szinten találhatóak a szecessziós tárgyak, sokszor a picit bizarabb tárgyak, és az emeleten vannak azok, amiket konkrétan Zsolnainak nevezünk. Sok szép színes köcsög, kicsi, nagy, ezek viszont nagyon manyásak. Jó napot! Ide normál esetben idegeneknek belépni tilos, csak most a forgatás kedvéért engedtek ide be engem. Ugyanis itt készülnek a gipszformák, amelyből negatívból öntik ki majd a végső, gyönyörű szép vázákat, formákat, edényeket, használati tárgyakat. Jó napot! Hát ez elképesztően csodálatos, itt is izgalmas dolog, hiszen itt egy igazi látványmanufaktúra van, a hölgyeknek ez a szakmájuk. Ők ezt csinálják kézzel, egyedileg, minden egyes darabot festenek. Látogatható, 2-3 óráig itt vannak a hölgyek, és egy minimális jegy ellenében bárki eljöhet, és ezeket a darabokat meg is csodálhatja. Ti is elfogadnátok egy ilyen kandallót otthon, nem? A zsolnaikat készítő művészekre mennyi külső kulturális értékek hatottak. Ugye itt látjuk a primitív művészeteket, szecessziós alkotások. Ezek talán mintha azték szobrok volnának. Na, hello, milyen volt? Jó volt, Petya? jó volt. Bábozta. Petya szólt, hogy késik. A két lány úgy látszik frissebb volt, és már a Zsolnai mauzóleum előtti feljárót koptatják, egyelőre csak 2-esben. Éhesen minden misztikumra. Zsolnai Vilmosnak ez volt a kedvenc helye, mert innen rá lehetett látni a Zsolnai gyárra, és ezért a fia építette ezt a mauzóleumot, ami egyébként nagyon érdekes, mert fentről egy kelyhet formáz, így ezzel a kis főbejárattal együtt. A családnak a tagjai, akik el voltak a köztemetőben temetve, azoknak a sírköveit ide hozták, és mindegyikből összerakták ezt a kis kőalkotást, úgyhogy ők is itt nyugszanak most. Tudod, mikor érdemes ide visszajönünk? Azt mondják, hogy december 21-én, akkor van itt egy olyan különleges ilyen napállás, hogyha természetesen akkor süt a nap, hogyha besüt a mauzóleumba, akkor valahogy pont úgy világítja meg ott Zsolnai Vilmos fejét, hogy gyakorlatilag az Eozén titkába beleláthatunk akkor. A kápolna közepén egy nyíláson át a sírboltba lehet letekinteni, amelynek közepén egy emelvényen Zsolnai Vilmos szarkofágja áll.
Hasonlóan Napóleon párizsi sírjához, itt is a fentről lenézők fejet hajtanak az elhunyt előtt, míg a kriptában állók felnéznek a pár lépcsővel megemelt szarkofágra. No hát, csak nem Petyát látom a távolból érkezni. Egy cirkáló sebességével. Nagyon könnyű kérdés, egyből rá kell vágni a választ. Szerintetek hány oroszlán vezet föl a mauzóleumba? 42. Tehát itt van ugye 42 oroszlánunk, és ebből a 42 oroszlánból 40 kaputojás, mert csak 2 az eredeti, az összes többi másolat. A kérdés az, hogy melyik az a 2. Hát ez biztos. Én mondtam előbb. Ja igen, ez a 2 az. No! A harmadik kérdés pedig úgy szólna, hogy miért nem lehet megcserélni egy jobboldali oroszlánt egy baloldali oroszlánnal. Mert kilógna a farka. Na gyerekek, ha kivetélkedtétek magatokat, lassan indulni kéne. Randevunk van mai vendégünkkel, irány egy kis extremitás. Csonka Zsófi olimpikont Szilváék a közeli Match Extreme-be, az ország egyik legnagyobb erdei kalandparkjába invitálták, nem másért, mint hogy Zsófi egy kis spontán lőgyakorlatban részesítse őket. Szilva persze ismét a megfelelő öltözékben járul a céltáblák elé. Csak nem. Ez nem ér. Kín fogom mostantól köszörülni a nyelvemet. Kaptam Manyától egy cipőt. A Szilva cipőjét azt ajándékba kapta tőlem. A Szilva cipő felelőse ezentúl talán nekem kéne lennem, mert Szilva hajlamos lesz ezután is úgy véletlenül kifelejteni a cipőt a táskából. Zöld színű, illik hozzá, csajos is egy kicsit, úgyhogy pont jó. Bocsánat, a Petya miatt késtünk, nem miattam. Ugye nem vagy mindig a férfiakkal van a baj. Kiraktam nektek fegyvereket. Ez az enyém. Ezek pedig itt voltak, de nagyon jól néznek ki. Milyen a hosszú puska. Igen. Tiéd a rövid. Egy dolog közös mind a háromban, az, hogy ezzel a lőszerrel működnek. Az én pisztolyom sűrített levegővel működik, ezek pedig a szép régi vágású szlávia puskák, amik még önerővel. És ezekkel is azért jól tudsz lőni? Tehát ilyen 5 pálcikás búcsú maci Volt már olyan, ahonnan elzavart egy néni, és mikor én következő évben visszamentem a családunszolás, hogy légy szülője nekem valamit, akkor így rám néz, és mondta, te vagy, mintha azt mondtam volna, hogy ne jöjjön vissza többet, úgyhogy azért nem állnék be vele egy olimpián, de itt majd lehet, hogy kipróbálom. Nem tudom, önöknek is feltűnte, hogy most először nem Szilváék viszik a prémet. A lőtéren egyértelműen Zsófi a háziasszony. Zsófi nekünk komolyan feladta a leckét, tehát azért azt látok, hogy nem viccel. Sokkal változatosabb ez a lőtér és a felkínált célpontok, mint amihez hozzá vagyok szokva, úgyhogy ez jó kis móka. Wow! Vele mennék a vósliba, és kérném, hogy a legnagyobb macit kezdj el nekem lelőni. Nagyon örültem neki egyébként, hogy Zsófi elhozta a saját fegyverét is, mert így be tudta nekünk mutatni a különbséget. Alapvetően annyit kell tudnod a mechanizmusról, hogy ugyanazt fogod csinálni, mint az imént látott fegyverek bármelyikével. Ha gondolod, akkor ezen van egy ilyen tréner lehetőség, amit így, ha így teszem, ha így csukom, akkor nem fog elsülni, csak kattani fog, és így érezni fogod a sütésnek a súlyát. A fegyver az utolsó pillanatban, mikor kiléptem a lakásból, akkor jutott eszembe, hogy lehet, hogy mégiscsak, ha másért nem azért, hogy megnézzétek, hogy néz ki mégiscsak a kis társam ebbe az olimpiai 6. helyben. Én sokszor próbáltam már lőni, de akkor még ilyen kicsi fiú voltam, és a töltényeknek a végén ilyen cuki kis gumilövedék volt. Ügyesek voltak, abszolút ügyesek voltak. Majd, ha megyek a nagymamámhoz búcsúba, majd kipróbálom ott a céllövöldébe esetleg. Itt hagytam a lövészetet, mert egy élmény ugye, de éles fegyverrel azért én jobban szeretem. Tényleg, eltűnt a manya. Hová lett? Megnézem, hogy itt a területen még milyen lehetőségek vannak, úgy hallottam, hogy lehet bobozni, és ezt nagyon szívesen kipróbálnám.
jó volt. Milyen élmény volt, mesélj? Most próbáltam végig fék nélkül jönni a pályán, mögöttem is nagyon sikítoztak, én is sikítoztam. Nagyon jó élmény. No hát akkor nincs más hátra, mint elindulni haza és útközben beugrani, illetve felugrani a tévétoronyba és elbúcsúzni a tájtól, amit bebarangoltunk. Ez nem az szerintem, az a másik lesz. Volt kávékóstolás, volt sörgyárlátogatás és volt kisvonatozás. Volt zsolnai negyed, amolyan túrakommandósan, volt misztikus mauzóleum látogatás és oroszlán számolgatás, és volt kalandpark, kinek így, kinek úgy. A túrakommandó naplójába újabb élmény és újabb város fészkelte be magát, mi pedig ismét leszögezhetjük, jó társaságban repül az idő. Hiába. Nem könnyű nőnek lenni. Esőben, szélben, napsütésben mindig meg kell felelni. Mindig is tudtam, hogy a jó sör titka az élesztő. Nincs mindenhol, de aki keres. Sokan mondták már, hogy a magas sarkú nem egészséges, de hiába, a sportos cipőhöz megfelelő öltözet is kell. A túrával kapcsolatos részletekért látogassanak el Facebook oldalunkra és játszanak velünk. www.facebook.com/túrakommandó. McKinley Outdoor ruházat és cipők, kizárólag az Intersportban. Irány Pécs, a kultúra városa.